Elkezdődik a Forma 1 idei szezonjának utolsó versenye. Schumacher mindenhonnan megpróbálja, belülről, kívülről, de nem megy. Pokoli tempóban jön Mihály Schumacher. És Schumacher már támad, és vissza mindenit! Jó ide agresszív! És Schumacher most kívül, megvan neki! Hát elképesztő! Körbeautózta! Kapott az autó! Hát nem igaz! Hát pedig ez nagyon bajos volt. Ez igen. Ez férfias volt. Igen. Tehát másfél másodperccel gyorsabb mindenkinél. 13-0-ás köröket megy egy Schumacher, ez borzasztó. Tehát rútul körbeautózta a mezőny. Nagyon férfiasan vonul vissza Mihály Schumacher. Most érkeznek. Komoly! Egy gyönyörű pályafutás élhetett utolsó kerékcseréje. Michael behind you, and you are racing it. A versenyben futott leggyorsabb kör a tankolás után. Ez milyen tempó megtankolt autóval, ez mi? Ez nagyon komolyat csinál. Tehát hudát ment ezen a mezőnyön. Nem hiszem el, ezt hogy csinálta Schumacher? Szintre az autón, Schumacher betolja az elejét, és viszik el a nagyon rövidet féket. És lecsúszik az ívről. Az most nagyon... Be Kimi Räikkönen, és megint jön be, és hagyja ott belül Mihály Schumacher! Hagyja belül! És megvan! Hát mit művel? És Räikkönen de szépen csinálta! Az autósport ünnepe! For the champions, stand up, for the champions, stand up.